Kedves Rímkuckó követők, sziasztok, szép jó reggelt, mosolygós délelőttöt kívánok. A mai adás is felvételről megy, nem tudok élőben bejelentkezni, ugyanis 9:30-kor éppen kocsiban ülök és vezetek Szegedre, de még itt vagyok Szarvason, leheveredtem a Cervinus Teátrum hátsó bejáratánál lévő parkban egy padra, és innen szeretnék nektek néhány gondolatot, néhány rímes csodát átadni, bízva abban, hogy a szél nem fogja szétfújni a mondataimat, már azért a lombok között átszűrődik a fény, és a felhőkön át a napocska azért érezteti a jelenlétét. Szóval fogadjatok szeretettel három verset ma délelőtre. Először egy versciklust, Orbán Ottó tollából. Állatok innen-onnan. Krokodil. Krokodil, krokodil. Hétpróbás. Bőrpikkelyes. Sárbundás. Krokodil, krokodil, kipislogsz a nádból. Krokodil. Krokodil. A szemed sem áll jól. Tigris. Tigris, tigris, ritkán mosdasz. Inkább piszkos bundát hordasz. Erdőben, mezőben, udvarolsz jó erőben. Én vagyok a szörnyű tigris. Nálam szörnyebb tigris nincs is. Hattyú. Hes, hattyú, lengeteg. Tündér szoknyád lengeted. Folyóvize addig tükröz, szerelemtől elapad. Hess, hattyú, táncos nő, felhőtokban drága kő. Vízre hajtod nyakadat, vízben nézed magadat. Oroszlán. Kis oroszlán, gömbölyded, boldog, mikor bömbölhet. Nagy oroszlán kevéssel, beéri húsevéssel. Kis oroszlán, nagy oroszlán, hol rohangál, hol poroszkál. Kutyaszán. Csin, csini, csin, fut a kutyaszán. Fut a kutya, vele fut a szán. Csin, csini, csin, kutya, kutyaszán. Egy kutya, két kutya, három kutya, négy kutya. Csin, csini, csin, csuda kutyaszán. Csudaszán, csudaszán, csuda kutyaszán. Vadliba. Vadliba, liba, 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 vadliba, hus. Itt van a csuda, csuda, csuda szép május. Itt a tavasz aranyos. Erdő, mező, csatakos, harmatos, a cseresznye tűzpiros. Vadliba, liba, liba, vadliba, hus. Itt van a csuda, csuda, csuda szép május. Kányádi Sándor. Hallgat az erdő. Hallgat az erdő, csöndje hatalmas. Mohát kapargat benne a szarvas. Mohát kapargat, kérget reszelget. Szimatol, szaglász, cimpája reszket. Ura a két fül, minden kis nesznek. Hallgat az erdő, csöndje hatalmas. Kujtorog benne, éhes a farkas. Éhes a farkas, éhében vesz meg, szimatol, szaglász, horpasza reszket. Ura a két fül minden kis nesznek. Hallgat az erdő, kajtat a farkas, kérődzik csendben, s fülel a szarvas. Hopp, most az ordas orrát lenyomja, s fölkapja menten, rálelt a nyomra. Szökken a farkas, megnyúlik teste, szökken, de éppen ez lett a veszte. Roppan a hó, s a száraz ág recsen, ágyulövésként halszik a csendben. Roppan a hó, s a száraz ág recsen, s már a szarvas sem kérődzik resten. Ina, mint íjhúr, feszül és pendül, teste megnyúlik, futásnak lendül. Nyelvét kiöltve lohol a farkas, messze előtte inal a szarvas. Zúzmara porhó porzik a fákról, menti a szarvast csillogó fátyol. Horkan a farkas, nyűszít és prüszköl, nem lát a hulló porzó ezüsttől.
nyomot vét. Kábán leül a hóba. Kilóg a nyelve, lelóg az orra. Hallgat az erdő, üvölt a farkas. Kérődzik csendben, s fülel a szarvas. És ha már a Kányádi Sándor által írt szarvasos versikénél tartunk éppen itt, Szarvason egy parkban, és az Apám Kakasa című parafrázis kötetből olvasok, akkor hallgassátok meg ennek az átiratát Vörös István tollából. Vörös István, hallgat a város. Hallgat a város, csöndje hatalmas. Hajnali 5-kor bent a körúton üget a szarvas. Szimatol, szaglász, áramot érez, szarva felér a nagy vezetékhez. Hallgat a város, csöndje hatalmas, sinek közt üget nyomon a farkas. Álmos a város, semmit se vesz be, csörög az óra, zöttyen a reggel, ura a fej a lehetségesnek. Hogy a pirosban megáll a farkas, hogy csak a zöldben legel a szarvas, hiába látod, hiába nézed. Nekidőlsz csak a nap hidegének, reggeli fényben, pirosban, kékben, kérdezed csendben. Ha az ott szarvas, mi nincs rendben? Nem övé talán az egész élet? Ott fut a farkas, haragját érzed. Ugrik a farkas, megnyúlik teste, megnyúlik, mert már közel a veszte. Rálőtt egy rendőr védve a szarvast, védve a gyengét, nem a hatalmast. Vagyis azt éppen, bámul a rendőr, szarvasagancsa fölfele lentről fogja a rendőrt, kapja a földről, viszi magával, eltűnik innen. Valóságban vagy? Képzeletemben? Hogyha az erdőt egyedül járod, messze előtted, talán meglátod, nyelvét kiöltve lohol a szarvas. Rendőr a hátán, terhe hatalmas. Hatalma terhes, rendőr az őre. Fény porzik róla a levegőbe. Hát ennyi lett volna mára. Egy picit kurtábra sikeredett a mai összeállítás, de mindjárt kocsiba kell pattannom, hogy nehogy elkéssem a helyszínről, ahová éppen sietek. Kívánom, hogy legyen derűs, verőfényes a mai napotok, és várlak benneteket vissza holnap. Terveim szerint már élőben a kis budapesti lakásunkból. Addig is vigyázzatok magatokra, vigyázzatok egymásra is, olvassatok sokat. Sziasztok!